Vigyázz, mit kívánsz, mert lehet, hogy teljesül, tartja a régi mondás. Meg a 30-as évek elején járó, hétköznapjaiba teljesen belefásult írónő meg is tapasztalja a saját bőrén, milyen egy különös kívánság beteljesülése, amikor egy reggelen arra ébred, hogy egyik legmélyebb vágya, miszerint szeretne idősebb lenni, valóra válik, és 40 évet öregszik. A film főszereplője, Diane Keaton, közel 80 évesen is kirobbanó formában van. Úristen, nem! Szellem vagy! Kérlek, szellem, menj el! Nem vagyok szellem! Én vagyok! Meg! Meg, kitalálunk valamit. Elhagynak a barátok és a szponzorok. Megoldod. Persze. Segíthetek? Rita vagyok, a nagynénye. Oh, menő. Mi történt a hangoddal? És ne felejtsd el, hogy ma van a Pilates órád, és emlékezz, fosztolj, fosztolj. Igazából elég profi vagyok benne. Ez a ruha durva jó. Durva jó? Jó. Kezdjük. Oh. Ez az. Mindenki pilateszhet, de nem mindenkinek kéne pilateszeznie, érti? Milyen gyakran tartotok borklubot, lányok? Minden nap. Ó, Rita, pasid van. Csak lassan, broszik. Oh! Nagyon fiatal, nagyon. A legrosszabb, ami történhet, hogy herpeszt kapsz tőle. Az átugrott 30-as éveid, azok a legjobbak. Nem akarsz öreg lenni, csak azt akarod, hogy önmagad legyél. Minden, ami most veled történik, azért van, mert végre önmagadat adod. Hirtelen 70. Gyerünk! Érez! Igen! A Bohém Rapszódia című film forgatókönyvírója Anthony McCarten, ezúttal a 6-szoros Grammy-díjas amerikai énekesnő Whitney Houston mozgalmas életéről készített filmet. A korai évektől a csúcsra jutásig, majd a tragikus végkifejletig kísérhetjük végig eme nem mindennapi tehetséggel megáldott előadó történetét, akinek a beceneve csak annyi volt, The Voice, vagyis a hang. Csak énekelek. Hamarosan. Hallgasd a hangját. És ismerd meg. Whitney. Igaz történetét. Lehet, hogy az övé a generációjának a legnagyszerűbb hangja. I Wanna Dance With Somebody, a Whitney Houston film. Nem rossz. Nem rossz. De mitől lesz sláger? A dal. Igen. Bízza rám. Hamarosan a mozikban. Az előző két részből megismert Mike Lane alias Magic Mike évek óta feladta régóta dédelgetett álmait, és hátat fordított a showbiznisznek. Viszont meg Sandra Mendoza milliómosnő felbukkanásával újra felcsillan a remény, hogy mégsem kell teljesen lemondania mindenről. Meg sem állnak Londonig, ahol teljes erőbedobással veti bele magát az új műsor összeállításába. Viszont, ahogy az az életben lenni szokott, most sem megy minden simán, és nem biztos, hogy minden, illetve mindenki olyan, ami ennek elsőre látszik. Az igazi kérdés az, miért érzi úgy, hogy választania kell? Azt hiszem ráférne egy kis lazítás. Meg egy jó. Ja, talán az is. Valentin napra. A legszebb ajándék. Egy utolsó tánc. Nem fogsz leállítani, most nem fogsz. Annyira jó vagy ebben. Nem adhatjuk fel, nem hagyom. Azt akarom, hogy minden egyes nő, aki bejön ebbe a színházba, azt érezze, hogy megkaphat, amit csak akar, amikor csak akarja. Magic Mike, utolsó tánca. Magád ismerem, maga rendőr volt, igaz? Letartóztatta. Mi a neve? Ki? Nem, csak figyelmeztettem. Hamarosan a mozikban.
Ami az internetre felkerül egyszer, az ott is marad, mindig elérhető lesz. Grace, a 10 éves kamaszlány, ilyen online lábnyomok segítségével próbálja megtalálni anyját, aki nem tért haza dél-amerikai nyaralásából. Ahogy egyre jobban elmerül a kutatásban, annál inkább nyilvánvaló lesz számára, hogy az asszonynak bizony voltak sötét titkai, és talán már ő sincs teljesen biztonságban. A 2018-ban bemutatott Keresés című lebilincselően izgalmas film alkotóinak újabb története. Hola, me escuchas? I'm trying to find someone and need you to go to this hotel and ask for their security footage. You're going through Kevin's email? This woman calls him Darren. You weren't going to tell me my mom was dating a felon? I have some questions regarding something we're looking into. Has your mom ever gone by any other names? What? The strangest case I've ever seen. There may be more than meets the eye. There are some legit questions. Hey, Junebug. There's actually a lot I want to talk with you about.